december 8-án született malacok, december 9-én választottuk őket 32 nap, vagy január 9-én, bocsánat, 32 napra. Ilyenkor adagoltan etetjük őket az első héten, még ez a vájú benn van nekik is középen. Ezek a legkisebb malacok. Ebbe a két kutricába szedtük az előhasóakat, meg a legkisebbeket. Ezzel 8-10 kg körüli malacok. Többnyire. Ezek inkább a nagyobbak. Az ajtóhoz tesszük őket. Fűtés nincs a terembe. A 2022 az a takarmányozásról szólt, a horrorisztikus takarmányárakról. 2023 pedig az energiáról fog szólni, illetve már arról szól. Nálunk gáz nincs, mi szalmát teszünk be. 15-20 centis szalmán alszanak ott a légtérszűkítő alatt. Hát, így bírják. Megmutatom, hogy az egy hónappal ezelőtt választott malacok hogy bírják. Vagy hogy néznek ki, hát ezek meg így néznek ki. Ezek 5 héttel idősebbek, ezek a legkisebbek itt. Összeszedve is ezek itt úgymond a normál eladásra szánt malacok. A kicsiket nem szoktuk eladni, a szépeket eladjuk, ha tudjuk. Ezek olyan 60 nap körüliek, 20 kilós malacok, 18-21 néhány kilósa. Ezek is infra nélkül, ezek is egy légtérszűkítő alatt bújtak meg ott a benne a szalmába. És így néznek ki. Semmi baj. Gyönyörűek.